most látják a kis kicsikéket, a nagyon hamar, hogy jövőre is ugyanaz lesz, mint a kinyilvánulás. Látod, nem hajlítjuk beütközve a lábunkat. Így. Na most még egyszer megemeljük föl a levegőbe térünket, és kinyújtjuk, spicunkat is kivon, piros láb, üres láb, piros kéz, felüljön, megsebészünk a spicunkat térünket, és visszafekszünk, fölkészülünk a húzhoz. Még nem emeljük a húsokat, ez a csúszó. És csinosság. Piros lábakat is megemeljük. Jöjjön, szép, letesszük, és csípsük. Most jön az üres. Nem beszélünk hangfelé, ide nézzünk elő. Most a sisticca lenne a kezed, vannak a fúrja. Jaj, de okosan mindenki településben van. Semmit sem gond. Azok, akik nagyon ügyesek, főleg törökülésben van a lábikúj. Erről van szó. Szerintem ezt a felemeljük a kopsikat, felállunk a kezünkre, lábunkra, és megnézem, ki az, akinek nőgyög a térde, és ki az, akinek gyönyörű szépen nyújtva a hátul. És összes
Köszönöm minden figyelmet, és kellemes ünnepeket kölcsönöm és kívánok. Írja a fényt. Levette a papfényt. Gyere, ott van, nincs fény.
És az öltözőből is hozhatok be még kukkokat, és akkor lehet. Jó. Na jól van. Hogyha befértünk, akkor be kell. Kinyitottuk az ablakokat. Köszönjük szépen, hogy ilyen nagyon sokan eljöttek. Hát mondjuk a növendékeink is sokan vannak, és gondoltuk, hogy sok vendég fog eljönni erre a félévi vizsgánkra. Az óra első felében klasszikus balettet mutattam. Rúdgyakorlat lesz, szemben állnak még a rúddal, de már mindent úgy csinálnak, mint a nagyok, csak még nem egy kézzel kapaszkodnak. Aztán pedig a gimnasztika, a kötelező hármas és a végén az új, a nagy guralásosztály. Mindent megmutatunk, és azért vagyunk itt, hogy minden gyakorlatot külön leosztályoznak a tanárok, úgyhogy a második fél évben fogjátok tudni, hogy mi az a gyakorlat, amit nagyon szépen csináltok, és mi az, amit még esetleg javítani vagy gyakorolni kell. Ezt el fogjuk mondani mindenki egyéni értékelésre. Forduljunk a közönség felé, első pozíció. Szorítsd össze a térdet, gyönyörű, toronyhatszon készülhet. Döntjük végig. Oldalra tudjuk a térdet, egy picit sem döntünk előre. Grand végig. Döntjük. És nyújt a térd, és most tényleg szorítsd össze a térdet. Mögé zárj. Még egy kicsit. Oldal. Igazítjuk, csípőt visszahúzunk, sarkot befordítjuk, értem? És megemeljük gyönyörűen, de csak addig, hogy a sarok a helyén marad. Letesz a spitz, és bezárjuk. Még egyszer megmutatjuk, csúsztat előre. Szalasz. És megemeljük. Megy tovább. Letesz a spitz, és bezárjuk. Pozíciót, kartávolság se túl közel, se túl messze. És feltesszük a bal lábakat a bal kéz elé. Azt, ami nálunk kifordítjuk, hogy az összes lábujjunk kinézzen a cinkotajunkra. És elengedjük a rudat, gyönyörű balett kéztartás. Itt van oldalt a balett kéztartás. Hagyjuk szárnyra. Gyönyörű koszorú, lentről hozom fel a koszorú. Ránézek és nyúlok, nyújtok. Föl a kéz, hagyjuk szárnyat. És föl lentről hozom a koszorút. Mutasd a mutatóujjadat föl. Ránézek a spiccemre, ha nincs kinyújtva, kinyújtom a spiccemet. Na még szép egyenes váll. És lentről hozzuk föl. Nyomd le a vállat. Nézd rá, és a koszorú maradjon a fejed körül. Ne essen ki a fejed a koszorúból éppen. Még. Hagyjuk szárnyat. És fölhozzuk. Ide rá. Nyújt. Hát, itt van a koszorú. Föld a kéz. Nagyon szép volt. Levesszük a lábakat, és kikészítjük a lábunkat spárgához.